Ki ne ismernie a fidget spinnereket? 1993-ban találták fel, azonban csak 2017-ben robbant be igazán. Hatalmas sikere ellenére rengeteg olyan esetről számoltak be emberek, ahol majdnem belehaltak, vagy súlyos sérüléseket okoztak ezek a tárgyak. Ezért ebben a videóban összegyűjtöttem nektek 5 fidget spinner balesetet, amit látnotok kell. Az Alabamában élő Kimberly arról számolt be, hogy a fia fidget spinnere kigyulladt. Kisfia ordítására lett figyelmes, és miután beszaladt a szobába, látta, hogy a bluetoothos fidget spinner lángra kapott. Egy texasi kislány egy fidget spinnert kapott édesanyjától nagy örömére, amikor a kocsi hátsó ülésen játszott vele, a lány anyja furcsa hangokat hallott. Hátrafordult és észrevette, hogy a kislánya alig kap levegőt, ez annak volt köszönhető, hogy a gyermek berakta a szájába a játékot és véletlenül lenyelte. Azonnal orvoshoz mentek, ahol eltávolították a tárgyat a kislányból. Egy Ausztráliában élő anya teljesen ledöbbent, amikor látta, hogy fia majdnem elvesztette az egyik szeme látását egy fidget spinner trükknek köszönhetően. A fiú feldobta a pörgő játékot a magasba, amit nem tudott elkapni, és a szemének ütközött. Az orvosok szerint a gyerek örülhet, hogy arra a szemére nem vesztette el a látását. Egy újabb lenyelős történetben egy férfi arról számolt be, hogy lánya épp egy fidget spinnert pörgetett az ujján beszélgetés közben, amikor a játékról egy fémdarab leszakadt, és egyenesen a kislány szájába landolt, amit le is nyelt. Azonnal orvoshoz mentek, ahol egy röntgenfelvételen jól látszik a lány gyomrában a játékról lerepült fémdarab. Egy férfi, akit Johnnak hívnak, épp egy fidget spinnerrel játszott fiával, amikor a férfi úgy döntött, hogy sűrített levegővel még gyorsabban lehetne pörgetni a tárgyat, amit ki is próbáltak. Csak hogy a játék műanyag darabkái szétrobbantak, ezzel csúnya sebet ejtve fia arcán, amit végül össze is kellett varni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megosztani, és feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a legfrissebb videókról. Találkozunk a következőben, sziasztok!